Sziasztok! Lepold Ágnes vagyok, természetgyógyász, fitoterapeuta, az Ági Boszi Tanácsai weboldal szerzője. Ma arra invitállak benneteket, hogy tegyetek velem egy sétát. November van, hát nem mondanám, hogy nagyon gyönyörű az idő, de biztosan fogunk találni gyógynövényeket. Úgyhogy lássuk, hogy mik vannak ilyenkor. Ilyenkor nagyon sok bogyós termést találunk, ezek közül az egyik a kökény. Ugye nyersen is fogyasztható, elég fanyar íze van, úgyhogy nem tartozik a kedvenceim közé. Hasfogó, tehát hasmenésre jól használható. Magas a vitamintartalma, antioxidáns tartalma, a vérnyomást is csökkenti picikét, úgyhogy egy nagyon hasznos gyógynövény. Na most a bogyókból, hogyha megszárítjuk őket, akkor is tudunk teát készíteni, de akkor főzéssel kell, néhány perces főzéssel kell a teát készíteni. Íme a következő bogyó, a galagonya. A galagonya szép piros bogyói ehetők egyébként nyersen is. Kicsit ilyen gyümölcsös ízük van, és kellemes ízük van egyébként. Hát van, aki azt mondja, hogy az almára emlékeztető íze van. Hát ezt nem tudom megerősíteni, de minden esetre egy ilyen enyhén gyümölcsös, de kellemes íze van. A galagonyát a szívkenyerének is nevezik, és a tavasszal a nyíló virágos ágvégből készült teát javasolják szívproblémákra, magas vérnyomásra is, de a bogyóban is benne van a hatóanyag, úgyhogy lehet ebből is akár nyersen fogyasztani, vagy teának elkészíteni. Aztán itt van a csipkebogyó, ami tényleg egy kincs, szóval a C-vitamin tartalma nagyon magas, és sok minden mást is tartalmaz, ásványi anyagokat, minden, úgyhogy nagyon jól erősíti az immunrendszert, és sokféle betegséget megelőzhetünk vele, hogyha a szervezetünket többek között csipkebogyóval erősítjük. A bogyóját megszárítva tudjuk felhasználni teának, de a C-vitamin megőrzése érdekében ugye hideg áztatással indítjuk a teakészítést, és miután egy éjszakát mondjuk ázott már a csipkebogyó, amit érdemes szárazon már szétütni, tehát hogy a belsejéhez is hozzáférjen a víz, mint kioldó oldószeranyag, és akkor a leszűrt csipkebogyó húst még fel lehet főzni, és akkor kicsit kihűlt, akkor összeönteni, így a C-vitamin tartalmát is meg tudjuk őrizni, és a többi benne levő ásványi anyagot és egyéb hatóanyagokat is. Ugye, hogy leszedjük, ezt a felét, ahol a szára lenne, kicsit megnyomjuk, és ott kijön a húsa, amit elszopogathatunk, lenyalogathatunk. Arra vigyázzunk, hogy a magok ne kerüljenek be a szánkba, mert azokon egy ilyen eléggé irritáló szőrbevonat van, az egész termésen belül nagyon sok van, úgyhogy minden csipkebogyóból egy kicsit kinyomunk, elszopogatjuk, és jöhet a következő. Találhatunk ilyenkor még utifűféléket is, ez itt a lándzsás utifű. Ugye ezekből lehet szirupot készíteni köhögésre, felső légúti bajokra, illetve teát is lehet készíteni. Ilyenkor a levél hatóanyaga már nem olyan magas, úgyhogy ilyenkor erre a célra már nem gyűjteném, bár meg lehet vele házilag próbálkozni, és dupla mennyiséget felhasználni a teához még mindig lehet. És viszont kirándulások alkalmával sebgyógyításra nagyon kiválóak, illetve rokona a széles levelű utifű is, talán ez még jobb erre a célra. Hát épp leveleket gyűjtsünk, ne ilyen kis nyomoroncokat. Na itt van egy szép, friss, épp levél is. Ugye a levelet leszedve, összedörzsölve, amikor kijön belőle a leve, azt tesszük rá a sebre,
és nagyon jól begyógyítja. Kisebb vágásokat, sérüléseket, karcolásokat nagyon jól begyógyít, például csipke-bogyószedés után az ember a kezét, ha megsértette. Szinte hihetetlen, de virágzik az erdei szamóca. Ezek a kis gyönyörű, szép kis virágai vannak neki. Hát nem hiszem, hogy teremni is tud még az idén. Viszont az erdei szamóca levele gyűjthető teának, ez a kis 3 osztatú levélke, és egy enyhe hasfogó hatása van, amit nagyon jól használhatunk hasmenés esetén. Van itt egy nagy levelű növény, ilyen szöszös levelei vannak, és a szöszök között elég jól megülnek a páracseppek. Ez a szöszös vagy molyhos ökörfarkorónak a levele, és ugye nyáron a sárga virágait szokták gyűjteni, kiváló köhögés csillapító hatású, de a leveleket is lehet gyűjteni, ez is köhögés csillapító gyógynövény, teát lehet belőle készíteni. Viszont ilyen nedvesen én nem gyűjteném össze, ugye a gyógynövényeket száraz időben kell gyűjteni, mert a nedvességtől bepenészedhetnek, és tönkre mehet az egész, amit teának félretettünk. A gyógynövénygyűjtésnek egyébként vannak más szabályai is. Védett növényeket nem gyűjtünk, védett területen nem gyűjtünk, illetve a terület tulajdonosának engedélyével gyűjthetünk. Az állami erdőkben gyűjthetünk, de napi és személyenkénti maximum 2 kilogrammot. Tájékozódjatok a gyűjtés szabályairól, erről írtam is egy cikket az oldalamon, úgyhogy olvassátok el. Mindig elcsodálkozom a természeten. Hát itt van a cickafarkfű, és képes most ilyenkor is virágozni. Ugye a cickafarkfűnek a virágát, illetve a földfeletti hajtását gyűjtjük. Egy gyulladáscsökkentő gyógynövény, illetve a női bajokra jól használható a teája, illetve ülőfürdő belőle. És még mindig van ilyenkor is. Ez az aprócska levelű kis növényke, ilyen televényekben kúszik a földön. Ez a tyúkhúr. Ilyen apró picike virágai vannak, amiket most nem látok. Ez egy hidegkedvelő növény, úgyhogy kora tavasszal meg ősszel jön elő mindig. Saláta növényként is fogyasztható, magas az ásványi anyagtartalma, vitamintartalma, illetve ha teát készítünk belőle, akkor pedig egyrészt a koleszterin csökkentésre használhatjuk, mert az epén keresztül a zsír feldolgozást segíti, illetve ízületi gyulladásokra is ajánlják a teáját a tyúkhúrnak. Más koratavaszi növényekkel is találkozhatunk, amelyek újra virágoznak ilyenkor, íme a százszor szép. A százszor szépet egyébként a bőrápolásban lehet használni. Aztán itt van a kankalin. Ez most éppen a szártalan kankalin, ami védett, úgyhogy ezt ne gyűjtsétek. A tavaszi kankalin az gyűjthető, az nem védett. A kankalinnak a virága is és a gyökere is nagyon jó köhögés csillapító, hurutoldó hatású. Ez a pettyes levél az orvosi tüdőfűnek a levele, vagy pettyegetett tüdőfűnek a levele. Tavasszal, május környékén nyílik lilás rózsaszín virága, de a levele, ami gyógynövényként felhasználható, tüdő, felső légúti betegségekre készíthető belőle tea. Egy nagyon értékes gyógynövény, viszonylag ritkán használják, pedig nagyon jót tesz. A friss leveleket ilyenkor is gyűjthetjük még belőle. Az erdei dzsindzsások tipikus növénye ugye a szeder. Az erdei szeder egy gyűjtő név tulajdonképpen, több faj is tartozik ide. A szedernek a levelét, hát inkább frissen, tehát a zsengéket kellene gyűjteni, ezek viszonylag zsengék itt, és ízleti bántalmakra például nagyon jó a szederlevélnek a teája. Egy másik növény, ami az erdei dzsindzsásokban mindig
megtalálható, az pedig a csalán, nagy csalán vagy csípős csalán, illetve van kisebb faj is belőle. A csalán az egyik legismertebb gyógynövény, sokat használják vértisztító, méregtelenítő kúrákhoz, vizelethajtó hatása van, ez is nagyon jó ízületi gyulladásos betegségek esetén, és gyulladás csökkentő hatása is van. A csalán teája egyébként nagyon finom, kellemes ízű. Ősszel, amikor visszahúzódnak a növények tápanyagai a gyökérbe, olyankor lehet kiásni a gyökereket, és a csalánnak a gyökere is egy nagyon fontos gyógynövény, erősebb hatású, mint a levele. Itt a csalán mellett itt van a vérehulló fecskefű is, aminek a szárából kijövő ilyen sárgás, narancssárgás levet szemölcs gyógyítására használhatunk, ugye bekenjük vele a szemölcsöt, és hát 1-2 hétig biztosan kell csinálni, amíg a szemölcs lejön, de egy hatékony eszköz egyébként a kezünkben, lehet belőle tinktúrát is készíteni. Egyébként ez a vérehulló fecskefű. Ilyenkor, amíg még van a szárában ez a sárgás nedv, addig nyugodtan lehet használni. Ez pedig a gyermekláncfű. Ilyenkor is hoz még friss leveleket. Ez egy nagyon jó gyógynövény, nagyon sok ásványi anyag van benne és vitaminok, úgyhogy salátanövényként is használható. De persze teát is főzhetünk belőle, nagyon jó hatása van például az epeműködésre, májműködésre. Ilyenkor ősszel pedig van a szezonja annak, hogy kiássuk a gyökerét. Hát most én gyökérásásnak itt nem fogok nekiállni, de ugye ott, ahonnan kijönnek a levelek, ott a közepén, ott van a gyökere. A gyökereket megtisztítva, megszárítva, feldarabolva, megszárítva használhatjuk majd fel, megpörkölve, pótkávé is készíthető belőle, ami egy nagyon kellemes ízű, és a gyökérnek a gyógyhatásai is nagyon jók, van benne egyébként inulin is, tehát vércukor csökkentő hatású, és a daganatos sejtek szaporodását és terjedését is gátolja. Azért ne gondoljunk rá úgy, mint egy csodaszerre, csodanövényre, tehát önmagunk otthon a rákot ne próbáljuk meg ezzel gyógyítani, de minden esetre kiegészíthetjük vele a terápiát. Illetve a fogyasztása a gyermekláncfűnek mindenképpen nagyon jó megelőzés céljára, mert nagyon sok jó hatást fejt ki szervezetünkre. A mai sétánk végére értünk. Remélem tetszett ez a videó. Ha igen, lájkoljátok, osszátok meg ismerőseitekkel, illetve iratkozzatok fel a csatornára, hogy értesüljetek mindig a legújabb videókról. Keressétek fel az Ági Boszi tanácsai weboldalt is, ahol a gyógynövényekről részletesebb leírásokat találhattok, és különböző betegségek megelőzésére való felhasználásukat is részletesebben megtaláljátok. Találtok az oldalon egy olyan fület, hogy segíthetek? Ha erre a főre rámentek, itt tudtok üzenetet küldeni nekem, és ha bármilyen kérdésetek van, vagy valamilyen gyógynövényes terápiát szeretnétek megbeszélni velem, akkor szívesen látom az üzeneteiteket. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, jó egészséget és harmóniát kívánok nektek. Sziasztok!